Sziasztok! Itt van velem Bukajó Szaka és Donald Trump. Halló! Na, ez a videó ma egy interjú lesz egy pedofil felhasználóval a Discord felületén. Sziasztok, tesók! Sziasztok! Én meg Donald Trump fogunk kérdezni Bukajó Szakától. Vote for President Donald Trump. W2 Hát itt már beírt a chatre, itt küldtek egy Sziló Laurás képet, egy normántos, és beírta, hogy hallod, tesó, ezt most kár volt elküldened, mert munkában vagyok, és felállt a farkam. Basszul meg, tesó! Bassza meg, tesó. Ez most líkel? Na, első kérdés sem feléd, kedves Bukajó Saka. Kétokos dupla és szigma jogi montázs. Mi lenne Mit csinálnál, hogyha meglátnál egy 14 év alatti lányt az utcán? Mondjátok visszafele, hogy nigger.